Sziasztok! Egy újabb szép nap arra, hogy ígyunk, illetve hát ugye kóstoljunk, mert hogy ez a gyönyörű, gyöngyöző bor, ami ugye a saját borom egyike, a Cirkusz a konyhában névre hallgat, ugye ezzel fog készülni a mai sertés karaj, azaz borda, mert hogy csonton van, és ugye hát a borda, vagy a csonton sült húsról mondják azt, hogy az a legfinomabb és legízletesebb. Természetesen ez így van, úgyhogy ennek megfelelően fog készülni az étel. És hogy mivel? Konzervekkel. Mert hogy ez az étel egyébként úgy jött létre, hogy nem volt kedvem főzni, nekem, értitek, nem volt, és akkor elővettem a konzerveket, és ezekből mindig össze tudok dobni valami olyan kaját, ami hirtelen, gyorsan, finoman elkészül, és imádja a család, mármint itt a gyerekekre gondolok. Úgyhogy ez is így született, van benne csicseriborsó, kukorica, csilisbab, illetve nagyszemű fehér párolt bab. Van hozzá ugye a karaj, ami csonton van, ezért már borda, egy fej vöröshagyma, egy kis liszt, rengeteg 10 fej fokhagyma, illetve egy kis habzó bor, aminek az alkoholtartalma természetesen el lesz párolva. A recept a fokhagymával kezdődik. Veszünk 10 gerezdet, majd megütjük, és lefejtjük külső héját. Amint ez megtörténik, egyébként ez a fokhagyma pucolásának leggyorsabb módszere, beletesszük forró olajba vagy zsírba, aminek a mennyisége, hát egy jó 2 nagy ilyen zsíros kanálnyi, ami a bödönben van. Ha a gramra ki kéne fejezni, akkor olyan 100 g. Ha a milliliterben szeretnétek, hogy megadjam, akkor 100 milliliter. Jó? Csak hogy tisztázzam. Jó, tehát a lényeg, hogy elkezditek ilyen szép langyos olajban megpirítani a fokhagymát. Azért, hogy kapjunk egy ilyen nagyon ízes, erőteljesen fokhagymás, ízvilágú zsiradékot. Ha ez kipirult, ki fogom belőle venni a fokhagymát, és benne fogom kisütni a karajt, amit bekenek magos mustárral, sóval és liszttel. Ha a fokhagymák kipirultak és kiszedtétek az edényből, akkor jöhet a karajra a só. Mindkét oldalát be kell sózni, és mindkét oldalát meg kell kenni magos mustárral. Jó, ha nincs otthon magos mustár, akkor lehet a sima mustár is, de a lényeg az, hogy kenjétek be valamilyen mustárral. Így, jó bőven. Ez ugyanis nagyban hozzájárul az íz kialakításához. A megpirult mustárt, hogyha felöntitek ilyen habzóborral, és azt hagyjátok, hogy kipárologjon a hússal együtt, és ilyen krémes szaftja legyen, akkor hát az a legfinomabb pecsenyelék egyike. Jó, de ezzel még nincs vége, ugyanis frissen őrölt köményre is szükség van. Beletettem a mozsárba, és most egy kicsit örlök rajta. Egész köményről van szó, próbáljátok ki. Ha egész köményt őröltök össze, vagy vágtok apróra késsel, az valami teljesen más ízt és illatot eredményez egy adott ételen. Ne az őröltet, hanem én azt javaslom, ilyen esetben is a kicsit megtört köményt, egész köményt használjátok. Na, tehát fogjátok, és ezzel gazdagon szintén megszorjátok. Így. Ez az. Most jött a másik oldal. Na most, nagyon fontos a liszt is, ugyanis most az fog következni. Mind a két oldalról bőven szórjátok meg liszttel. Ez meg fog pirulni majd az olajban, amit ugye már előkészítettünk, és ez fogja a sűrűségét, vagy ez fogja besűríteni azt a szószt, ami ugye majd körbeveszi a karajt. Ha a hús ebben a szószban puhul meg, akkor nem csak, hogy egy sűrű, ízes szószt fogtok kapni a hús alatt, amit már nem kell külön elkészíteni, hanem nagyon jól magába szívja a karajnak a rostjai, és így extra finom lesz. Na, így hogy van, mehet bele ebbe a fokhagymás zsírba. Hadd süljön. Kicsit emelek a hőmérsékleten, és mindkét oldaláról pirosra sütöm. Kicsit le is fedem, hogy ne pattogjon. Erős lány, hadd szóljon. Amikor az utolsó 2 nagyobb szelet is megpirult, vagy elősült, akkor ugye az itt deszkán összegyűlt mustárt, lisztet és köménymagot beleöntöm szintén, vagy beleteszem szintén ebbe a kis pirult zsírba, és hozzáadom most ilyenkor a hagymát is, de csak így 4-be vágva. Így.
Ez is azért kell, hogy jó szaftja legyen majd a mártásnak. Igazából ez az étel ilyen egyszerű, mert hogy ennyit kellett nagyjából csinálni vele, ugyanis innentől kezdve jön hozzá a bor, ezt egy kicsit itt elhúzom így, és már önthetem is fel a borral. Ha mennyiségét nézzük, akkor egy jó 2,5-3 deci. Meg kell várni, míg elpárolog belőle az alkohol, ez viszonylag erős és intenzív főzésnél lehetséges. Ilyenkor kerül bele az elősütött fokhagyma is, hogy krémmé változzon majd a mártásban. És akkor jöhet hozzá rengeteg konzerv, ugyanis beleteszem a konzervet, elkeverem, tetejére teszem a elősütött bordákat, majd megküldöm a tetejét kukoricával, lefedem, és sütőben egyébként körülbelül egy jó 30, hát inkább 40 perc alatt készre is párolódik, és eltitrek is. Na, tehát, mint azt láthatjátok, ugye elpárolgott, ahogy mondtam, az alkohol, és ilyen krémes szósz alakult ki. Ezt nézzétek, látjátok? Ilyen szép krémes. Ott van benne a hagyma is, az még elpárolódik. Na, és ahogy mondtam, alulra megy egy fehérbab, konzerv, így, karöltve egy csilisbabbal. Azért jó, mert ebben már olyan ízek vannak a paradicsomtól, a fokhagymától, a fűszerektől, amit nem kell újra gondolni, és ez nagyszerű ízvilágot ad majd a mustáros karajunknak. Ez a kis gyöngyöző bor pedig ugye alkohol és buborékok nélkül, meg nagyon kellemesé teszi a ragut. Kicsit ilyen fancy a behatása lesz. És akkor, ha elkevertétek, akkor jöhet is bele szépen az egészbe. Na most innentől kezdve láng felett is csinálhatjátok, mondjuk gázon, vagy így a elektromos főzőlapon, de bele is helyezhetitek mondjuk sütőbe, mondjuk egy 160 fokra, és akkor úgy is készülhet. Mondom, a körülbelül egy ilyen vastag karajszeletnek púlás egyébként meglepően gyors, hogyha szaftban van, és kellő hőmérsékletben. Úgyhogy csak az a lényeg, hogy a tetejét is fedjük el. Tetejét is. Igen. Oda is megy egy csilisbab, illetve egy fehérbab. Mondjuk a csicseri borsót azt nem tudom, miért bontottam ki, de azt is lehet opcionálisan. Ugye addig küldjük, amíg tele nem lesz az edény, és a legvégén a kukorica. Szóval ez egy jó kiadós kaja. Kukoricáról nem kell leönteni a levet, így vagy van, megy rá. Így beborítjátok. Ez az. Még egy pici sor tetejére. Így. Illetve mi szeretjük a csípőset, úgyhogy még egy kis hármas szósz. Így. Ez az. Ez nem csíp annyira, éppen amennyire csak kell, hiszen jalapeno paprika. Hát most nézzétek meg, hát már így gyönyörű, de megy rá a fedő, és megy be a sütőbe. Hát akkor közel 45 perc után íme kivettem a sütőből, és az utolsó mozzanatként egy kis petrezselymet vágok, amit szépen rá fogok legyinteni, illetve a maradék kis gyöngyöző bort kitöltöm a pohárba az ételhez. Hát, olyan sok nem maradt, elfőztem. Na mindegy, nem baj. A lényeg, hogy az íze benne van, és akkor lássuk a csodát. Hát jó, összerottyant. Lehet látni, hogy az lett, amit szerettem volna megmutatni nektek, hogy konzervből is lehet finomat készíteni, szaftosat, kiadósat. Nézzétek meg, a köret együtt van a hússal. Ha kicsit meleg, felszabadítom itt a dolgokat. Hát nem könnyű tálalni se, de nagyon egyszerűen jöhet rá a levél. Azért kell egyébként a friss petrezselyem, nem feltétlenül a szín miatt, mert nagyon jó ráharapni egy-két levél ilyen nagyobbra vágott zöldre. Ezzel a babos, kukoricás, csilis babragúval. Kicsit közelebb húzom, és akkor mehet alulra ez a nagyon szaftos ragú, jó bőven. Ez az. És akkor, hát testtől, mérettől függően egy vagy két hús, én egyet javaslok, és ugye a lényeg az, hogy itt a csontról le kell szépen kézzel majd, meg szájjal eszegetni a húst, mert úgy az igazi. Kiveszek belőle egy méreteset, mondjuk őt, ez nem is olyan méretes, volt nagyobb is. Ez így. Gyerekek, így ide beállítjuk, mint egy ilyen kakas tarét. Nem állítjuk belőle, nem áll meg, de
Jó, hát ez legyen mondjuk 2 darabos. Így. Egy kis szaftot még rá a tetejére. Úgy, kis babbal, kukoricával. Aztán mellé teszünk egy kis fehérbort. Jó, akkor legyen kenyér is. Egye fene. Vágok nektek, még úgyis kell a tunkoláshoz. Tessék, még egy kis bagett. Na, most már aztán elég legyen. Próbáljátok ki feltétlenül a receptet, mert egyszerű, gyors és finom. Sziasztok!